Az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Amen. Az Úr dicséretét hirdeti ajkam, szent nevét áldja minden lélek örökkön örökké. Urunk, mi felséges a te neved az egész földön, mert az égre helyezted fenségedet. Ha látom egedet, ujjaid alkotását, a holdat és a csillagokat, amelyeket teremtettél, micsoda a halandó, hogy megemlékezel róla, és az emberfia, hogy gondod van reá. Az Úr dicséretét hirdeti ajkam, és szent nevét áldja minden lélek örökkön örökké. Imádkozzunk. Mindenható örök Isten, te ellene állsz a kevélyeknek, de kegyelmet adsz az alázatosaknak. Kérünk, tarts meg minket irgalmadban, hogy ne hívjuk ki magunk ellen a te haragodat, hanem részesüljünk üdvösséged ajándékában az Úr Jézus Krisztus által, aki veled és a Szentlélekkel Istenként él és uralkodik örökkön örökké. Ámen. Hallgassuk meg, kedves testvéreim, azt a szent igét, amit egyházunk az esztendő első vasárnapjára az igehirdetés alapjául rendelt. Megírva találjuk Máté evangéliumának 18. fejezetében, az elsőtől az 5. versig a következőképpen. Abban az órában odamentek a tanítványok Jézushoz, és megkérdezték tőle: ki a nagyobb a mennyek országában? Ő odahívott egy kisgyermeket, közéjük állította, és ezt mondta: bizony mondom nektek, ha meg nem tértek, és olyanok nem lesztek, mint a kisgyermekek, nem mentek be a mennyek országába. Aki tehát megalázza magát, és olyan lesz, mint ez a kisgyermek, az a nagyobb a mennyek országában. És aki befogad egy ilyen kisgyermeket az én nevemben, az engem fogad be. Szeretett testvéreim az Úr Jézus Krisztusban, vannak olyan fogalmaink, amiket annyira gyakran és annyira természetesen használunk, hogy már nem szorulnak magyarázatra. Néha éppen ezért érdemes egy kicsit olyan fogalmaknak is utána nézni, utána gondolni, mit is értünk pontosan alatta, amik már annyira megszokottá váltak, hogy lehet, hogy nem is gondolkozunk, amikor kimondjuk. Isten országa. Szoktuk azt a kifejezést használni, hogy mennyország. Isten országa Jézusnak a beszédeiben gyakran előkerül, sőt, hát a példázatait mindig Isten országa vonatkozásában mondja. Isten országa, ami tulajdonképpen, ha úgy fordítjuk, akkor értjük jól, hogy az ország az a királyság, a királyi uralom. Tehát az a Istennek a felség területe. Hogy ott, abban az országban, és ugye nyilván itt nem térképen kell elképzelni, de ahol Isten királyi uralma érvényesül, tehát akik ott vannak, azoknak jó dolguk van, mert ugye Isten akarata érvényesül az ő életükben, és hát Isten jót akar az embernek, az életet, az örömöt, a teljességet munkálja. Isten királysága, vagy azért mondja néha Jézus is a mennyek országának, és nagyon valószínű, hogy emögött az a megfontolás áll, hogy ugye a zsidóknál a neved hiába Istened nevét parancsolatot nagyon komolyan vették, és ugye a Jahve név helyett eleve az Úr kifejezést használták, de volt, hogy egyáltalán nem mondták ki Istennek semmilyen nevét, hanem inkább csak arra utaltak, hogy a menny. Tehát, hogy a menny királysága az Isten királysága. Tehát akár a mennyek országa, akár az Isten országa tulajdonképpen ugyanazt jelenti. Tehát egyáltalán honnan is van ez a fogalom? Igazából nagyon sok kultúrában, vagy majdnem mindegyik kultúrában találkozunk azzal, hogy az ember túl gondol azon a tapasztalati valóságon, amelyben él. Tehát ugye van ez a világ, amit látunk, amit az érzékszerveinkkel tapasztalunk, és amely világon belül az érzékszervi tapasztalataink alapján az értelmünk segítségével érvényes logikai következtetéseket vonhatunk le, tehát eljuthatunk bizonyos felismerésekre, és ennek alapján tudunk tájékozódni, eligazodni a világban. És éppen ilyen érvényes logikai következtetések által jut el az ember arra a gondolatra, hogy hát valamilyen olyan világnak is lennie kell, amit mi közvetlenül az érzékszerveinkkel nem tapasztalunk,
vagy ma már azt is hozzátehetjük, hogy a műszereinkkel, nem tapasztalunk, de hát úgy logikus, hogy ha mi itt élünk, mozgunk, vagyunk, vannak ennek a világnak törvényszerűségek, akkor kell legyen valami, ami ezt az egészet igazából irányítja, vagy ami ennek az egésznek törvényt szabott. Tehát van egy felsőbb régió. És hát mivel a mulandóság, a halandóság ténye szintén egy elemi emberi tapasztalat, úgyhogy meg kell halni, és hát látjuk azt, hogy az ember is meghal, állatok is meghalnak, növények is elszáradnak, elvirágzanak, tehát semmi nem él örökké, semmi nem tart örökké. Ezért kézenfekvő azt is föltételezni, hogy ami vagy aki ebből a világból kiszűnik, kimúlik, az is valahová kerül, tehát van valamiféle további léte, élete. Tehát a felső világ, a menny, a földi valóságunk, és van egy alvilág. Az alvilág nem feltétlenül jelent egyben valamiféle etikai következtetést is, hogy az a pokol, vagyis a szenvedésnek a helye. Ugye arról sokszor volt már szó, hogy az Ószövetségben a Seol, az a holtak hazája, ahová a halott lelkek pihenni térnek tulajdonképpen, hogy ennek a megfelelője a görögben a Hádész, ami szintén az alvilág. És ugyanakkor mégis ezt a kifejezést használja aztán az Új Szövetség a gyötrelem helyére, a pokolra is, ahová úgymond azok jutnak, akik hát ebben a világban bűnös életet éltek, és hát valami módon ott gyötrődnek. Megint csak érvényes logikai következtetések alapján jut el az ember arra a megsejtésre, hogy mivel ebben a világban nem mindig érvényesül az igazság, nem minden jó, de van benne szenvedés, és ez a szenvedés nagyon sokszor pontosan olyasminek a velejárója, vagy a következménye, amikor emberek igazságtalanok, gonoszok egymással, és ugye szinte igazságszolgáltatás után kiállt az, hogy valakivel történik egy valami rossz dolog, valami sérelem éri, akkor nem lehet az, hogy ez csak ennyiben maradjon. Tehát kell, hogy legyen valamiféle kárpótlás. Tehát ilyen értelemben ez a felső világ megnyílik azok számára, akik ebben a világban kárt szenvedtek, vagy valami hiányt, vagy megfosztattak valamitől. És ugyanúgy az igazságszolgáltatás igénye veti föl azt a gondolatot is, hogy akkor viszont aki meg ebben a világban dőzsölt is, és jól élt, és mások rovására akár érvényesítette a saját pillanatnyi érdekeit, hát valahol ezért neki bűnhődnie kell, tehát ezért kell egy szenvedés helye. Tehát ilyen értelemben etikai mozzanatot is kaptak ezek az alsó és felső világok. És hát persze természetes, hogy az ember normális körülmények között arra vágyik, hogyha érzi, hogy ebben a világban nincs minden rendjén, vagy egyáltalán van egy fogalma arról, hogy van örökkévaló Isten, aki teremtette ezt a világot, akkor úgy gondolja, hogy én szeretnék az ő közelében lenni, szeretnék abban a minőségben létezni, abban az uralomban, azon uralom alatt, ahol az ő akarata érvényesül, és ami engem is olyanná tesz, olyanná formál, ami az ő szándékainak megfelel. Tehát amikor a zsidó-keresztény kultúrában, és itt a bibliai szövegeket, ha nézzük, arról van szó, hogy Isten királysága, akkor ennek van egy nagyon komoly történelmi előzménye, ugye amikor Izrael, majd Júda országa áldozatául esett az ókori keleti nagyhatalmak, Asszíria és Babilon hódításának, és tulajdonképpen mikor megszűnt a júdeai királyság is Jeruzsálemben, elhurcolták a lakosság egy jelentős részét, főleg ez elsősorban azokat, akik a vezető réteghez tartoztak, tehát a király udvartartása és a tehetősebbek, az értelmiségiek, és őket elhurcolták, tehát tulajdonképpen mintha megszűnt volna létezni Júda országa, és akkor kezdődtek el néhány évtizeddel később azok a prófétai üzenetek megjelenni, amelyek arról szóltak, hogy lesz az még ez másképp. Isten jóra fordítja majd még a népnek a sorsát, és az ő királysága, az ő választottja fog majd uralkodni, és a régi dicsőség új fényben fog majd pompázni, tehát megvan az a reménység. És persze akkor a zsidókban ott volt a várakozás, hogy jön majd az a bizonyos király, aki Isten uralmát valóra váltja, mikor jön, és mi a feltétele annak, hogy mi ott legyünk a közelében, vagyis az ő uralma alá tartozzunk.
Tehát ez a kérdés, vagy ezek a megfontolások vannak kimondatlanul is, akár a tanítványok kérdése mögött is, hogy ki a nagyobb a mennyek országában. Mert hát ugye, minek alapján várjuk a mennyek országát. Mivel ugye itt vallásos képekről van szó, ezért kézenfekvő, hogy a vallásos közösség, amelyik ugye erre hivatott, az tematizálja a mennyországnak a lényegét. Hát ugye mi adatott meg Jézus korában? Hát ott voltak a farizeusok, az írástudók, a főpapok, nekik volt tanításuk, ugye pompázatos ruhákban jártak a főpapok, ott volt az a rettenetes nagy templom, a különböző szertartásokkal, áldozatokkal, egyebekkel, tehát az volt az életnek a színtere, a középpontja, az érdeklődésnek a középpontja, tehát hogyha valaki a templom előcsarnokánál megnyilvánult, hát az nagyobb horderejű volt, mint mondjuk most a Hyde Parkban, ami egyébként voltam, és ott tényleg 10 méterenként állnak ott az emberek, és ott beszélnek, valamikor egy valaki hallgatja, valamikor kettő, és hát nagyon lelkesen mondják a magukét. Tehát itt azért egy kicsit többről van szó. Az akkori templom az valóban annak a helye volt, ahol történtek a dolgok. Ugye Jézus is hivatkozik az elfogatásánál arra, hogy hát naponta ott tanítottam a templomban, akkor miért nem fogtatok el? Ugye, tehát a nyilvánosságnak a helye. Mint azt mondanák, hogy mutatta a tévé. Benne voltál a tévében. Ugye, tehát ez egy ilyen a nyilvánosság. Na most, tehát azok az emberek, akik ezt képviselik, papok, írástudók, nagy tanástagjai, és hát a farizeusok, akik hát persze nyilván ezek a csoportok egymással is rivalizáltak, meg hát megvoltak az ellenségeskedések köztük, de hát azért ők voltak a vallásos világképnek a letéteményesei, és hát hogyan kell akkor az Isten országa bejutni? Hát persze a farizeus az ugye böjtöl, imádkozik, adakozik, tisztességesen él, becsületesen él, szépen mutatja, hogy neki milyen szép családja van, hogy ő milyen rendes és becsületes ember. És hát ugye ez az, ami az Isten országára méltóvá vagy alkalmassá tesz. Nincs ez másképp egy kicsit ma sem. Annyi a különbség, hogy mivel a szekularizáció, én most azt teszem hozzá, és aki hallja, az lehet, hogy megbotránkozik rajta. Hála jó Istennek megtette a hatását az utóbbi 200-300 évben, és már nem veszik olyan komolyan magától értetődően a vallásos embereket, tehát ha kiáll egy pap, vagy egy lelkész, vagy akár egy püspök, és elkezd beszélni valamiről, akkor valószínűleg az emberek 50-60-70, mikor mennyi százaléka azt mondja, hogy jó, hát mondod a magadét, de neked is megvan a véleményem a világról. Tehát nincs az, hogy hú, ha ezt mondta a pap, akkor az úgy van. És akkor nekem ehhez kell tartani magam. Nagyon érdekes, hogy átment a közbeszédbe, ilyen kicsit ilyen ironikus vagy humoros formában, ugye azok az emberek, akik mondjuk magukat inkább agnosztikusként apostrofálják, de vannak, akik vállalják az ateista megnevezést is egész nyugodtan. És akkor ugye viccesen néha mondja azt, hogy hát ugye én úgyis a pokolba kerülök, összemosolyognak, és utána folytatja a beszélgetést, és elmondja a véleményét, vagy arról a témáról beszélgetnek, ami éppen napirenden van. Mert hogy ugye az egyház hivatalos képviselője most egy bizonyos fajta morális normát sugallnak, ami azért eléggé átment a közgondolkodásba is. Megnézzük akár a romantikus filmeket, vagy egyéb más ilyen alkotásokat, azért ez az értékrend, ez az alapnorma, amibenek valami módon a középpontjában a szexualitás áll, a fő bűn az mindig az, hogyha ha valakinek valamilyen ilyen jellegű, úgymond kihágása van, ez a legnagyobb baj, legnagyobb gond, miközben egyébként a világban mérhetetlen igazságtalanságok vannak, emberek halnak, gyerekek halnak éhen, lőnek, robbantanak, a politikusok a gazdag emberekkel összefogva szövik a maguk pillanatnyi pitjáner érdekeit szolgáló terveiket, nem törődve azzal, hogy embereknek a sorsa hogyan megy tönkre, stb. De
vannak bizonyos fajta ilyen vallásos etikai normák, amik alapján az embert mégis ugye azt mondják, hogy na ez egy jó ember, ez egy rendes ember, ez meg egy hát, ez egy bűnös, hát ugye megmorogjuk és csóváljuk a fejünket. Tehát valahogy ez az értékrend, ez a farizeusi értékrend ment át a hétköznapokba, és ennek megfelelően mondjuk a mai ember, aki mondjuk nem feltétlenül abban az értelemben vallásos, mert azért valamilyen módon a vallás, a vallásosság a transzcendenshez való kötődés, az örökké valósághoz való kötődés, ez mindenkiben benne van, ha tagadja akkor is, de a ennek mondjuk a legfőbb letéteményese már messze nem a hivatalos vallás és annak a képviselői, akik ennek még mindig alávetik magukat, és főleg, hogyha mondjuk van egy nagyon vaskalapos, szűklátókörű, moralizáló vallási vezető, akinek a tekintélye olyan erős, hogy úgy gondolják, hogy mindenféleképpen ezt komolyan kell venni, hát akkor azok pórul jártak, mert hát nagyon úgy néz ki, hogy akkor olyan értékrendet fog majd megpróbálni követni, ami egyrészt követhetetlen, másrészt semmi értelme. Éppen ezért, ahogyan akkor a Jézus korában a farizeusok és a nagy tanács, meg a papi köröknek a kommunikációja, ugyanúgy sajnos ma is sok esetben az egyház kommunikációja ilyen félreértésekhez, tévedésekhez vezet. Akkor még fölvetődött a kérdés, hogy mi a feltétele az Isten országába bejutásnak, ki a nagyobb az Isten országában. Most azt mondhatnánk, hogy lehet, hogy ez senkit nem érdekel, mert a boldogulását, vagy az élet értelmét, vagy tartalmát, azt mindenki a maga útján keresi. Jó, hogy mi még itt vagyunk, mert azért legalább akkor most egy kicsit erről közösen gondolkodhatunk. Mert ugye, hogyha most azt tisztázzuk, hogy azt mondjuk, hogy hát igen, mennyek országa, Isten királyi uralma, igenis van, nem mindegy, hogy hol tudjuk az örökké valóságot, ugye szoktuk ezt ilyen keresztény megfogalmazásban fölvetni. És hát ugye magától értetődőnek tűnik az is, hogy ahogy az élet minden más területén vannak rangsorok. Ugye, amikor például valaki mondjuk orvost keres, akkor tudsz egy jó nőgyógyászt, vagy egy jó ilyen-olyan-amolyan szakembert, ki a legjobb? Ugye? És akkor azt keressük, akit a legtöbben keresnek, legtöbben ajánlanak, mert biztosan ő fogja majd megtalálni a bajomra a megoldást. Vagy ugyanígy, ha most a sport az egy ilyen nagyon gyakori visszatérő hasonlat, adja magát, ugye, hogy aki a legerősebb, a leggyorsabb, aki a legtöbbet edzett, a legtöbb lemondással elérte a célját, hát akkor ő a favorit. És hát az ő neve kerül, tudom én, gránitba vésve, vagy nem tudom, mert hogy ő dicsőséget szerzett. Ja, tehát magától értetődő, hogy akkor az Isten országában is kell legyen valamiféle ilyen rangsor. Hát nyilván a farizeusok úgy gondolták, hogy hát ha valaki, akkor ők. Hát az Isten ország úgy fog kinézni, hogy ők vannak ott, nem lesznek majd a rohadt rómaiak, és akkor mi vagyunk ott, ülünk a Jahve jobb meg bal oldalán, és összerántolt szemöldökkel mérlegeljük a többieket, hogy ho-ho-ho, meddig akarsz még itt maradni, mert így ezzel a magatartással nem lehet. Ugye? De azért volt egy ennél kicsit alázatosabb hozzáállás is, akik föltették a kérdést, hogy hogyan lehet oda bejutni, vagy hogy ki az, aki ott nagyobb. Tehát akkor nyilván szeretném magam gyakorolni azokban az erényekben, amik által én a mennyek országában előkelőbb helyet fogok kapni. Ugye, nagyon érdekes Szokratésznak a dialógusai között van egy olyan is, ahol egy sportolót, egy bajnokot, a birkózó bajnokot kezd el arról kérdezni, hogy hát minek örülsz ennyire, hogy ott van rajta még a babérkoszorú. Hát és hát én lettem a bajnok, én győztem. És akkor, na és akit legyőztél, az jobb vagy kevésbé jó tőled? Hát nyilván kevésbé jó. Hát akkor meg minek örülsz? Ugye, tehát Szokratésznek az irónia a műfaja megteremtője, hát mondjuk Platón írásai alapján ismerjük őt, ő előszeretettel szeretett a dolgoknak a mélyére vájni, és egy kicsit úgy szembesíteni az embert egy görbe, vagy éppen nagyon is sima tükröt tartva elé, hogy sokszor az értékrendünk az önmagában megkérdőjelezhető. Na nyilván azért
megnyerni egy bajnokságot, az egy dicsőséges dolog. Itt Szokratésznek ez a kis vicce, az arra mutat rá, hogy mi mindannyian, és az élet minden területén, hogyha valamilyen eredményt érünk el, akkor azt ne azért tegyük, hogy most összemérjük egymással, vagy a másikkal magunkat, és akkor én azt mondhatom, hogy jobb vagyok, mint a másik, hanem hát minden jó, és ez is megint a görög bölcseletnek egy nagyon fontos mozzanata, önmagában hordozza a jutalmát. Az erény az nem vár még plusz jutalmat, hanem az erény az önmagában hordozza a jutalmát, mert ha valaki erényesen él, akkor azt jelenti, hogy ő a helyén van, jó és boldog életet él. Nem kell még egy plusz ajándék hozzá, még habatortára, mert az önmagában maga a jó. Mondhatnánk azt, hogy a tanítványok kérdése a mi kérdésünk is valamiképpen, bár igazából pont a szekularizációnak is köszönhetően a vallásos beszédbe is belopta magát, már ez a fajta önirónia, hogy az ember azt mondja, hogy majd én úgyis a pokolba kerülök, ez azért elhangzik néha még vallásos vagy hívő emberek szájából is, mert hogy én nem vagyok olyan jó, mint ez, vagy az, vagy amaz. Persze ebben meg megint ott van az irónia, hogy szeretnék összekacsintani veled, hogy ugye azért te is egyetértesz velem abban, hogy nem biztos, hogy az, amit most annyira erényesnek, meg jónak, meg példának tartanak, az biztos, hogy az lenne az Isten szemében is a jó. Tehát ugye itt van egy ilyen bizonytalanság, és szeretné az ember, hogyha erről valami módon visszajelzést kapna. Fölvetődik tehát a kérdés, ki a nagyobb a mennyek országában? És Jézus válaszul, mintha nem erre a kérdésre válaszolna, mert hogy tulajdonképpen ez egy nem jól föltett kérdés, vagy egy butaságra irányuló kérdés. Miért akarsz te mennyek országában nagyobb lenni bárkinél? Miért van arra szükség? Miért kell átvinni e világ értékrendjét, a ki a nagyobb, ki a kisebb, ki van a hierarchia csúcsán, vagy a tápláléklánc csúcsán, ki az erősebb, ki a győztes, ki a bajnok, ki a favorit. Miért kell ezt a gondolkodásmódot átvinni az Isten országába? És nem lehet, hogy az Isten országa pont arról szól, hogy megszabadít bennünket a rivalizálástól, az egymás ellen éléstől, az összehasonlítgatástól, a saját magunk ítélésétől, a másik ember megítélésétől. Nem pont erről szólna az Isten országa? Tehát Jézus ezt a kérdést, mintha negligálná, viszont egy sokkal komolyabb választ ad, ami mintha nem erre a kérdésre, sőt nem, biztosan nem erre a kérdésre válasz, hanem helyére teszi a kérdést, és mintha a gazdag ifjúnak válaszolna, aki nem azt teszi föl, nem azt a kérdést teszi föl, hogy hogyan lehetek nagyobb a mennyek országában, hanem nagyon alázatosan, hogy hogyan nyerhetem el az örök életet. Tehát, hogy hogyan lehetek én Isten országának az örököse egyáltalán. Kérdezi a gazdag ifjú. Az a gazdag ifjú, aki mikor Jézus válaszul hevenyészetten, rossz sorrendben elmondja neki a 10 parancsolat néhány darabját, akkor ő erre azt válaszolja, hogy én ezt megtettem. Engem így neveltek. Gyerekkorom óta e szerint élek. Akkor mi fogyatkozás van még bennem? És nyilván a kérdése mögött nem egy számonkérés van Jézus felé, hogy miért beszélsz te úgy, hogy én nem érzem magam teljesen nyugodtan miatta. Nem ez van mögött, hanem az, hogy nem érzem magam egészen nyugodtan amiatt, hogy én azt szerint élek, amit az atyáimtól, meg a farizeusi, meg a főpapi, meg a mindenféle tanításból kaptam. Valahogy úgy érzem, hogy ez engem nem tesz boldog, ez engem nem elégít ki. Ha ilyen az Isten országa, mint amilyen életem most van, bár gazdag vagyok, akkor az elég sivár lehet. Egy igazi Isten országa nincsen, ahol ezektől a dolgoktól lehetnék szabad. Na és hát Jézus tulajdonképpen erre adja a választ a tanítványoknak. Gyerekek, nem az a kérdés, hogy ki a nagyobb az Isten országában, hanem hogy egyáltalán bejuttok-e oda. Tehát vegyetek vissza picit az arcotokból, nem arról van szó, hogy ti úgyis már, hát én ott vagyok, és akkor most akkor közöttünk, akkor ugye, hogy volt is egy ilyen rivalizálás, hogy a Zebedeus fiak édesanyja megpróbált protekciót szerezni Jézusnál, hogy az ő két fia üljön a két oldalára. Hát ez annyira magától érthető, annyira természetes, annyira emberi, anyai szív. Meg hát a fiúknak is ugye a becsvágya, dicsvágya. Hát valami jóban akarták gyakorolni magukat, tehát nem egy bűnbandának a tagjai voltak, nem Alibaba és a 40 rabló,
hogy akkor most kivágott le több fejet, vagy nem tudom, ki rabolt el többet, ki erőszakolt meg több nőt, meg ki vert össze több gyereket. Nem ez a kérdés, hanem hogy hát, hogy ki az erényesebb, ki a jobb, ki a nagyobb, e szerint. És Jézus azt mondja erre, hogy gyerekek, hát először torpanjunk meg egy picit, és akkor legyen az a kérdés, hogy ki jut be oda? Egyáltalán hogyan lehet bejutni? Mi a feltétele az Isten országába való bejutásnak? És akkor oda állít egy kisgyereket, egy nagyon szemléletes példa, és akkor azt mondja, hogy ha meg nem tértek, és olyanok nem lesztek, mint a kisgyermek, nem mentek be a mennyek országába. Nem a farizeusoknak mondja, nem a bűnösöknek mondja, nem a vámszedőknek mondja, a tanítványainak, a legjobb barátainak. Ha meg nem tértek, vagyis hogyha ebből a hülye gondolkodásmódból, hogy ki a nagyobb, meg nem tértek, és be nem látjátok, hogy az Isten országához igazából nem lehet elég kicsinek lenni. Isten országával be se jut, aki nem elég kicsi. Tehát az a kérdés, hogy ki a nagy, akkor azt mondom, hogy legyél kicsi. Olyan, mint ez a kisgyerek. Aki, amikor rángatja az anyukája a szoknyáját, vagy az apukája mellett áll, és elkezd beszélni hozzá valami nagyon fontos dologról, lehet, hogy pisülni kell neki, de apuka természetesen nem figyel oda a gyerekre. Hát ez még az én időmben volt, most már általában a gyerekek lehet, hogy többször uralkodnak a szüleiken, de volt azért egy ilyen, amikor a gyereket szinte, hát hogy mondjam, elvárás volt semmibe venni, átnézni rajta. Tüntetőleg nem vonom el a figyelmemet attól, amit eddig csináltam. A gyerek, és akkor mikor majd már nagyon sokáig hisztizik, akkor ránézek, parancsolom, és azt mondom, hogy állj oda, és majd várd ki a sorodat. Tehát akkor sem a dolgába fogok. Tehát a gyerek, a kicsi, akin át lehet nézni, akit nem kell komolyan venni, akin, ha ráérünk, akkor mosolygunk rajta, hogy jaj, de aranyos, de egyébként természetesen neki nincsen szava, nincsen döntése, a saját sorsát érintő dolgokban sem. Azért ezt valaki felnőttként is meg szokta néha tapasztalni. Vannak olyan közegek, ahol vannak kicsik meg nagyok, és akkor a kicsiket lehet tudni, hogy az a csapat norma, hogy vannak akiken át kell nézni. Ugye hát a nemecsekernő, stb. Tehát ez a nagyon emberi, na hát ebből kell megtérni. Erre mondja Jézus azt, hogy ha nem vagytok elég kicsik, akkor nem juttok be az Isten országába. Ugye a gazdag ifjú is azt mondja, hogy könnyebb a tevének a tűfokán átmenni, mint gazdagnak bejutni az Isten országába. Hát neki csak a vagyonát kellett volna letennie, és hát ugye arra nem volt képes, mert elég össze volt nőve vele. De hát lehet, hogy valaki nem gazdag anyagilag, de hát elég nagy az aurája. Az én képe, a magabiztossága, a véleménye mindenről nem nagyon lehet így beférni. És ez egy borzasztóan felszabadító gondolat, amit Jézus mond. Na mindig ide futtatom ki, hogy nagyon felszabadító, de hát ez nem véletlen egyrészt, mert szeretem az evangéliumot, meg már magamnak sem akarok rosszat mondani, hogy vegyük észre benne a felszabadítót. De nem kell görcsölni, nem kell kepeszteni, nem kell nyomulni, nem kell ágaskodni, nem kell kaparni, nem kell kapaszkodni. Isten országa pont az, ahol azokat veszik észre, akin mások átnéznek. Ha gyerek vagy, ha felnőtt. Állj be a sor végére, vagy hiába vagy a sor elején, valahogy nem te kerültél sorra. Hogy van ez? Biztos mindenkivel fordult már elő ilyen. A világ úgy van összerakva, hogy mindenki számára legyen egy olyan hely legalább, ahol megtapasztalja, milyen az semmibe véve lenni. Milyen az, amikor átnéznek rajta. No, hát akkor ezek a kicsik, ezek a jelentéktelenek. Ez a gyerek, aki csak így ideállítottam közétek, nem tiltakozott, bácsi megfogta a vállamat, azt odaállított. Na, ilyenek legyetek. Így a naptári esztendő első vasárnapján, tehát azt a bátorítást, felszabadító üzenetet kaptuk, hogy nem kell nekünk versenyezni senkivel, egymással sem, önmagunkkal sem,
nem kell valamilyen elképzelt eszménynek megfelelni, főleg nem a sajnos még az egyház sok képviselője által mindig valami módon sugalt olyan emberképpel, amiben teljesen fejetetejére állt értékrend van, ami a tevét lenyeli, a szúnyogot meg kiszűri, és mindig napirenden tart olyan problémának kikiáltott dolgokat, amelyekkel tulajdonképpen legjobb lenne nem foglalkozni. Szóval nyugodtan legyünk Isten felől, tudja ő a dolgát, és ha elég kicsik vagyunk, akkor nem kell attól félnünk, hogy az Isten országából kimaradnánk. Végül felolvasom a mai napra, ünnepre kiírt levélbeli igét, Péter első levélének 4. fejezetéből, 12-től a 19. versig. Szeretteim, a szenvedés tüze miatt, amely megpróbáltatásul támad közöttetek, ne csodálkozzatok úgy, mintha valami meglepő dolog érne titeket. Sőt, amennyire részesült a Krisztus szenvedésében, annyira örüljetek, hogy az ő dicsőségének megjelenésekor is újongva örülhessetek. Boldogok vagytok, ha gyaláznak titeket Krisztus nevéért, mert a dicsőség lelke, Isten lelke megnyugszik rajtatok. Közületek tehát senki se szenvedjen, mint gyilkos, mint tolvaj, mint gonosztevő, vagy mint más dolgaiba avatkozó. Ha azonban valaki, mint keresztjén szenved, ne szégyenkezzék, hanem dicsőítse Istent ezzel a névvel. Mert itt van az idő, amikor elkezdődik az ítélet Isten háza népén. Ha pedig először rajtunk kezdődik, akkor mi lesz a vége azoknak, akik nem engedelmeskednek Isten evangéliumának? És ha az igaz is alig menekül meg, akkor hova lesz az istentelen és a bűnös? Akik tehát Isten akaratából szenvednek, azok is ajánlják lelküket a hű teremtőnek, és cselekedjék a jót. Mondjuk el együtt az Úrtól tanult imádságot. Mi, Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Isten népe, az Úr áldjon meg és őrizzen meg téged. Az Úr világosítsa meg az ő szent arcát te rajtad és könyörüljön rajtad. Az Úr fordítsa az ő szent arcát te rejád, és adjon neked békességet. Amen.